Mulle on myy. Jussu TV. Na sziasztok srácok, én Jussu vagyok, köszöntök mindenkit a legújabb videóban, és hát kit hoztam magammal? Vandát! Vandát! Hát elég érdekes szituációba keveredtünk, ugyanis kóstolni fogunk, de most nem úgy, mint az előző videóban, hanem konkrétan az lesz a szituáció, hogy mindegyikön kiválasztott 6-6 ételt, lehet mondani, hogy ételt? Hát mondhatjuk. Ételt, vagy bármi ehető dolgot, és csukott szemmel, becsukott orral, vagy befogott orral el kell, hogy találjuk. És az lesz a vége, hogy aki többet eltalál, akkor a vesztesnek, az nyer, és a vesztesnek pedig valami challenge kell majd megcsinálni a videóban, jó? Amit majd a leírásban várok tőletek, ezt mondom, még nem tudja, most már így megtudta. Úgyhogy várok majd a videóba challenge-eket. És akkor valamelyikünk majd nyilván, aki veszít, meg fogja csinálni majd ezt a külön videóba, jó? Na, én nem is húznám tovább a szót, akkor kezdjük el, tehát 6-6 valamink van, és ki kell majd deríteni a másiknak, hogy micsoda. A konyhánkból, hűtőből, szekrényből, amivel főzünk, amit fogyasztunk. Ja. Ugye most az ízlelő bimbóinkra fogunk hagyatkozni, mert se látni, se szagolni nem fogunk. Így van, hát mondjuk nem tudom mennyire a konyha, mert én a konyhából választottam, te meg hoztál csomó mindent a boltból. Hűtő. Jó, mondtam, okay. Hogy hát persze. Tehát emberi fogyasztásra. Tehát az enyém sokkal könnyebb lesz, mint az övé, tehát valószínűleg én fogok veszteni egyébként, de hát na, mert nem. Ezt szerintem tudja, hogy olyan dolgokat választott egyébként, megmondom a frankot, ezt már mondtam neki is, amit én egyébként sem tudok, hogy micsoda, nemhogy még úgy, hogy be van kötve a szemem, meg az orrom. Na mindegy. Jó. Csak megjegyzem, hogy délelőtt még azzal fenyegetőzött, hogy kutya kajával, meg macska szarral fog majd itt izé hűíteni, úgyhogy... Van is egyébként, van a készleten, csak így zárójelbe. Tehát, hogy így... Ennyit megér a dolog. Én azt gondolom, hogy abszolút egészséges körülmények között gondolkodtam, és finom ételeket Gyíkszar. Hoztam. Finom ételeket én hoztam. Finom dolgokat hoztam. Aha, jó. Hát majd meglátjuk. Én korrekt vagyok most. Korrekt. Én is. Viszont megtévesztő az ízvilág, mert azt gondolom, hogy nem biztos, hogy mindegyikre rögtön rá fogsz jönni, hogy mi azt fogyasztjuk. Hát ez nagyszerű. Na, akkor kezdjük el, kezdem én. Mit szólt? Vagy kezdte? Nem, mert te vagy a hölgy, úgyhogy akkor te tálalsz először, és én meg ízlelem. Első körben én erre gondoltam. Aha, mondd meg, hogy micsoda. Te nehogy megmondd! Nem, csak itt mutatom a... Azt hittem, hogy megmondod. Mutatom majd itt feliratozzunk, a... hogy micsoda, hogy ők már azért tudják. Parancsolj. Mondom, rendes étel. Fúj. Ez mi? Várjál. Ennyi volt, nem is akarsz azt gondolkodni? Várjál, ezt tudom, micsoda. Hú, de furcsa, hogy nem tudom megszagolni. Édes. Igen. És ilyen... Várjál, nem kapok levegőt. Közben nem tudok izélni. Nem tudom, ez ilyen... Az mi ez? De itt van a számon. Kérsz egy kis kóstolót? Aha. Parancsolj. Ez nagyon finom, ezt sokat ettem. Tudom, valami tejszín. Nem tejszín, ilyen de... cukros tejszín. Tudom, az ne... Annyi idegesít, hogy be van izélve, hogy egyszerűen hihetetlen. Gondolod, levehetjük a csipit, úgyse fogod már érezni. Nem. Nem, ez a tejszínes ilyen hab, vagy nem is hab, nem. Hanem... Öcsém. De közel járok, nem? A tejtermékkel jó helyen jársz, igen. Ez ilyen... de az a baj, tudod mi a durva? Majd ezt fogod tapasztalni, hogy tudod, az egyik feled tudja, és a másik feled, meg kell neki az a szag, hogy be tud azonosítani. Ez így van. És most tudom, hogy mi ez, de nem tudom. Már nem beugrott. Már itt van. Adj még egy kicsit. Jó. Még egy utolsót. Jó. Nagyon furcsa. Adom, várjál. Ja. Most. A kávéba az a izé cukor, az a szirup. Milyen neve illettem, amire... Mit tudom én, de az nem. Hát de valami, ez édesítő, kevés. Ez a műtej, vagy műcukor, vagy mit tudom én, mi ennek a neve. Műtej, műcukor? Cukorszirup. Cukorszirup, az, kávédesítő.
Édesítő, valamilyen édesítő, nem? Hát, nem így hívjuk. Hát de jó, hát nem tudom a nevét, de egyébként tudom, mi az. Kávéba kell beletenni. Akkor mondd el, hogy néz ki maga? Hogy hát ilyen nyomos, ilyen kék-fehér szerintem. Legalábbis nekem régen az volt, ilyen kékes volt. A doboz? És igen, nem, ilyen nyomó volt, mint a majonéznek a tubusa. És jó, úgy nyomod. Tudja, azaz. Tudja. Na, mi a neve? Sűrítette. Az, na, tudtam én, hogy mi az. Na. Jó, háromnegyed pont. Ez háromnegyed pont? Ja. Kezdjük egy egyszerűbbel először, jó? Hát ez kurva szar, hogy nem kapsz levegőt. Tudom, úgyhogy csináljuk úgy, hogy egy egyszerűbbel fogjuk kezdeni. Egy kis darabbal először. Mindjárt meg fogom nektek mondani, hogy mi ez, de megmutatom először. De most itt lesz kint, hogy micsoda ez, jó? Mert nem mondhatom meg. Na, nyisd ki a szádat jó nagyra, mert baromi nagy. Nem biztos, hogy be fog férni a szádba. Pici dolgokat. Hát nyuszikám, nekem nincsenek pici dolgaim, tudod? Na, nagyra a szádat. Na. Nagyra a bácsinak. Úgy. Nagyra nyisd ki apának a száját. Na? Jó, de rossz, hogy nem érzem azt. Nem szakizod, nem is használhatod az orrodat. Addig közben elfalatozgatok én is egyébként. Na jó, ezt nem enném meg egyébként. De mindegy. Kérsz még egy kis kóstolót? Mire gondolsz egyébként? Máj. Ez máj. Milyen? Máj? Máj mi? Még egy kicsit? Aha. Hát az jó. Az állag az valami. Hát. Sűrítmény. Sűrítmény, igen. Nagyra a szádat. Úgy, fincsike. Ja, levegőt kell venni, mert nem tudsz egyszer enni is, meg szagolni is. Na? Báj. Az. Májkrém. Yeah. Májkrém. Oh, de lenevedd még a ízét, mert vissza kell tennem. Ez elég gyorsan, jó mondjuk ez egyébként egyszerű volt. Amúgy, ahogy levettem az orromról a csipit, már hát jó, mert már én is érzem a szagát, de ebben van tele. Ez egy fémdobozos konzerv lesz, ugye? Ja, hát amit vettünk már, nem tudom, 25 ezer éve, azt bontottam ki, úgyhogy remélhet, hogy még jó egyébként. Az a vicc, hogy ahogy levegőt kapsz az orrodon, azonnal lemegy a szádba, és megérzed, hogy mi ez, addig nem. Ja, tehát nézzük a másodikat. Sietek. Az jó lesz. Már hangjáról tudom, hogy mi ez. Úristen, Gyuszi, mit hoztál? Az meg, hát ezt meg tudom. Kell hozzá kalál? Hát így, az előbb édes kanál. Hallod, várj, egyet, vaj, egyikbe sincs, ugye? Tudod, hogy nem szeretem a vajat. Tehát nekem benyomod a vajat, én leokálom. Azt komolyan mondom. Tudod nagyon jó, hogy okálok a vajtól. Jó, csak szóltam. Na jó, csöbbe maradtál. Na jó, mindegy. Adjad ide. Azt elfelejtettük megbeszélni amúgy. Én tényleg lehánylak a vajat, adsz a számba. Akkor gázon, keresnem egy hatodik terméket. Kitaláltam vaj. Ez nem baj. Jó van, adjad. Nyomjad. Kap be. Egy nagyon picit, hogyha izés bajos. Baszki, hát nagyon, nem bajos. Na. Fúj, ki elfog. Kóren elhányom maga, Gyuszi. Drága a billentyűzet. Ez nem na. Baj most. De van közte vaj, de ez nem az. Azt kifeszem a zacskóból. Ez nem vaj. Na. Adj be egy kicsit bele. Ez tojás volt egyébként. Várjál. Ezt tudom, hogy mi csak kérek belőle még egy falatot, mert finom. Kap be. Hoppá! Bocsi. De ízét nem adtak már le? Mit? Hát kevésben a majonéz, Nyuszi. Kevésben a majonéz, ez francia saláta. Hát... Na, jön a deb, az, biztos, hogy az. Más néven van, de amúgy majonézes tojás hát saláta. Az, de igen. Mondtam a tojás, hogy francia saláta. Mondtam is, hogy kellett volna bele még egy kis kukorica, meg egy kis sokkal, mert hogy az se volt benne. De jó. Egyébként igen. Hát ezt elbuktam. Hát ez könnyű volt egyébként. Tudod, miből jöttem rá? Jó, várja, már takarom a maradék motyót. Tudod, miből jöttem rá? Nem. A tojás, ahogy a nyelvemhez ért, nagyon durván hideg volt. És ahogy végig nyaltam, úgy éreztem, hogy az tojás. Meg ennek erőteljes íze van. Viszont akkor a nagyon erőteljes ízeket, ezek szerint akkor elég könnyű lesz kitalálni. Uh-huh. Mert ennek nagyon egyedi íze van. Meg én szeretem a majonézt. Legyen mondjuk ez. Ki kéne nyitni a szádat, és ne ijedj majd meg, jó? Basszal, ne ijedj meg. Csak nyisd ki a szádat, és kicsit fölfele tartsd. Ne már! Fúj. Na.
Rögök, leteszik a csupi. Nyisd ki a szádat, no. Bele kell tennem. Na, de kóstolgast. Kóstolgast. Jó lesz. Mi a... Na? Ennek most a neve nekem se jut eszembe, de föliratozom majd, jó? Tudni fogjátok. Finom? Csípét, ez atom. Csíp. Ez. Lol. A fűszernek. Ez fűszer. Hát az nyilván. Én ezzel főzök. Ez delikát. Nem. Vegeta. Nem. Pedig valamelyre sok fűszer. Fleckenpor. Bazd meg. Az fleckenpor, tényleg az volt. De ebben nem szoktál főzni, ezt csak azért szoktuk tenni. A budás kenyérre szitáljuk. Igen, igen, igen. Igen. Hát várja, neved le. Hát ezt elég gyorsan kitaláltad, de azért elég erőteljes íze volt ennek is, gondolom, nem? Úgy csipett benne a hagyma, meg a só egyszerre, meg a bors. Ez egy folyadék. Nagyon jó. Ne jegy meg. De az orromat izé pumpált be, vagy mi az? Köst be. Ja, tényleg. Aha. Mindjárt megcsipizem. Jó. Na? Jó? Hát van? Igazítsd meg magam. Aha. Jó. Add a kezembe majd, nem tudom én így? Nem. Az nem lesz jó így. Várjál. Kanállal adom, ne aggódjál. Kanállal? Igen. Jó. Itt vagyok. Mutatok közben nektek, meg. Hogy mi ez, jó? Én amúgy ezt fogyasztom. Tényleg? Ritkán, de igen. Ezt? Ezt a szart, mindjárt mondja. Ez valami gyümölcs. Nem? Igen. Gyümölcs, kompót. Nem, azt kéne megmondani, ez milyen gyümölcs. Ja, az vagy a meg... De citrusféle? Nem. Adjak még egy? Aha. Hát lehet ezzel megbuktatlak, mert nem ismered meg. Hát szerintem egyébként sem oldalá meg, hogy ez mi. Basszus. És ha ihatsz belőle? Aha. Odaadom a kezedbe. Jó. Oké. Okay. Ihatom? Ihatom. Benne lesznek ezek a valamik. Ez nem tea. Gyümölcs tea. Gyümölcs darabokkal. Nem. Nem? Tényleg nem? Nem. Nem látok semmit. Gondolom. Nem rossz, egyébként. Alma. Nem, alma. Nagyon egészséges növény amúgy. Pomelo. Az nem. Növény? Kirász tőle a hideg. Egy dologtól rász ki csak a hideg. Ez... Baszott zsaruktól! Ez nem gyümölcs amúgy. Ez egy növény. Ennyit segít. Jaj! Tudom mi ez! Izé, nem Valeriana. Mi az a hülyeség, aminek a gyökerei ilyen, ezért tudod, a... Mindjárt, de az, ugye? Az a gyógynövény. Nem eukaliptusz, hanem nem, valami nem kaktusz, hanem az a... Ami volt nekünk, egy csak leverte a nem tudom kicsoda. Valaki de volt egy ilyen virág, aminek a leveléből csinálod az izét. Ez biztos, hogy az az. És mindjárt mondom neked a nevét is, csak kicsit gondolkoznom kell. Várjál. Ez jó drága volt, nem? De az az, amit mondok, nem? Igen. Ja, tudom mi ez. V betűvel kezdődik. Ugye? Nem. Hát akkor... van előtte még valami. Av, nem? Te már rövidíted a két szót. Várjál. Igen, az a... De az meg, tudom mi a neve. Meg elmondom, hogy néz ki az elég. Ilyen izéi vannak. Ilyen szárai, vastagok, törnek is. Körülbelül, nem tudom, jó nagyra nekünk ilyen ekkora volt körülbelül. Krémet is csinálnak. Tudom, persze, hogy csinálnak. Még videó, de gyógyizé ez. Nem tudom mi a neve. Várjál. Na. Ki akarom mondani a nevét, csak nem tudom. De az az, ugye? Igen. Jó, hát akkor mégis tudom, hogy milyen, csak nem tudom a nevét.
Aloe vera! Aloe vera! Oh, ez az, megvan? Megvan. Ez az. Király vagy. Csak le ne verjem a fejed közben. De belek egy jót. Király csávó vagy. Figyeljétek. Jó szép, valami szivatos. Hát ez... Lendületből sajlát kapsz. Na. De majd ki is írom nektek. Mehet? Először egy... Oké. Oké, nyisd ki a szádat. Mehet? Fosok mindig tőle. Na, nyisd ki. Oké. Oly. Jó, fasz. Miért nem fosoksz? Hát közel jársz hozzá egyébként, meg kutya. De nem, nem az egyébként. Orrodat ne használd. A pöcsöbe használj. Nem tudom. Na. Ez egy massza. Massza? Az most már nem versenyzik többet. Ő Felipe massza. Igen. Na, ismerős az íze azért, nem? Nem érzek semmit. Nem érzel semmit? Nem. Hát figyelj, akkor meg tuningoljuk még egy picit. Mi a picsa? Fogad. Várjál. Most nyisd ki a szád. Tessék. Fogad. Amit a gyurma. Olyanak, amit a gyurmának. Á, nem. Kérsz még? Nem. Nem sok van már. Valamit ére, valami szagot, nem? Nem. Na, egyél egy kicsit többet. Nézd, nyisd ki a szád. Ez az utolsó, mert többet nem gyártottak már a világon. Édes. Úgyhogy dobd be. Kicsit segítettem, ez már elég masszív anyag. Ha ebből nem találod ki, akkor én nyertem. Legalábbis ezt a kört. Na? Valami édes. Nem tudom. Mondd, hogy nem kapok levegőt. Micsoda? Nem. De hangosan beszél, mert én sem hallom. Nem kapok levegőt. Ja. Na, de mire tippelsz? Mit érzel, amikor beveszel a szádba? Puha. Olyan, mint a gyurma. Málik. Málik. Édeskés. Édeskés. Málik. Most gondolkodok, mik van a hűszekrényben. Hát ezt elcseszted, mert ez nem a szekrényből van. Az gáz. Ez nem csoki. Hát nem. Közel nincs a csokihoz. Annyit segítek. Rossz úton jársz. De az a baj, hogy már nincs benne több. Grillázsos egy kicsit volt, nem tudom. Az mi az a grillázs? Ez marcipán. Basszus, hát hihetetlen, komolyan mondom. Az? Az. Tudod, várjál, ne vedd le, várjál, vissza kell tennem. Tudod, miről ismertem meg? Miről? Ahogy elfogyott közőle az a sikamlósabb, ilyen szappanosabb. És jött az édes része, mi? És a borzsákból olyan duruzmás, hogy egy kicsit a belseje, és akkor ott már éreztem azt, hogy valami édes, és átjött egyszer. De egyébként az a durva, hogyha egybennéd meg, akkor simán egyből levágtad volna. És az a vicc, hogy megint levettem a csipeszt, és érzem, na, hogy valamelyik figurát adtad a számban, ami kim van a pulton, ugye? Az őzikést. Az őzikést? Az őzike fejét tetted meg konkrétan. Nem már bizék kiszered a pörköltet, azt ideadod nekem. Nem. Mert úgy kavargattad. Na. De várjál, mit kavargattál te itt? De ide főzzél. Ne lássál. Nem látok, be van csupa a szemem. Szádat tásd ki. Kap be, nem pörkölt. Nem fú, baj. Nem baj. Nem baj. Nyugodj már le. Ez nem baj. Közebb, Tóbi. Bitang szarvi. Az a vicces, hogy szoktál belőle levenni magadnak. Ezt? Ezt a szart. Ezt a szart én vesz... Fúj, most megéreztem valami mellékiszt. Ja. Tej föl? Nem. De valami hasonló, tejtervék. Hát most... Aha. Csak érzed, hogy mi van a szádban. Nem, az a baj. Megpróbálom kitúrni. Ezek a típusú dolgok, amit a szádba adunk, ezek által mindig valami tejterméke. Hát más nem lehet, tehát érzed az állagám. Adj még kicsit. Van még? Fú, csak az, ami kiráz a hideg tőle, ahogy bekapom a számba. Itt vagyok. Ham. Már bocsánat, de...
Egy őszi kávé, azt lehet, hogy te fogod megnyerni. Fú, kirásztul a hideg. És én szoktam ilyet... Megint megéreztem valami mellékízt. Ez egy kicsit, ez is vajas. Nincsen benne vaj. Szerintem. Nem tudok, hova lenne benne vaj. Ez valami krém. Az oké, ugye? Érzed, hogy van. Júj! Beugrott! Bám! Beugrott! Ez túrókrém. Ugye az? Kréptúró. Túrókrém, hát kréptúró. Tudod, honnan ugrott be? Nem. A fogam közül kiszedtem egy darabot, ami itt benn maradt a két fogam között, és annak volt egy ilyen nagyon érdekes íze, egy a mellék ízétől. Ezt inni kell. Basszus, ha valami szart adsz nekem, lekuplek vele. Na, nem lesz semmi szar. Ezt kiveszem, ezt az aloe verást. És egyébként nagyon finom. Bátalan. Tényleg az. Várjál, picit. Oké. Okay. Ki lesz írva, hogy micsoda? Nagyra a szádat, nagyon nagyra. Nem mozgasd a szád. Nyisd ki. Ham? Nem. Most mi van? Pálinka? Nem. Béri. Az. De csak azért onnan tudtad, hogy viszki, mert csak ez van itthon egyébként, meg pálinka. Úgyhogy... Ez azt hittem szájvíztem, de. Basszus, ugyanaz az tényleg. Érzés volt. Egészségetekre. Oh. Hú. Ez egyébként szombaton ez így jobban lecsúszott, mint most. Nyújtsd ki egy kicsit a szád, vagy tájtsd ki a szád nyelven. Tessék, hambe kaplak. Húha. Ne, nem érzem az ízét. Mutatom közben a videóba, itt nem tudom, átlátszik-e az acsi. Mert hát csörög, úgyhogy nagyon. Édes. Ugye? Igen. Adj meg egy kicsit. Szerintem tudom már, mi ez. Na, tényleg? Aha. Szerintem igen. Na. Korrekt kérdés és kihámozom. Csak nem vagyok benne biztos, de nagyon finom és ezt szeretem is, úgyhogy egy kicsit belőle. Apa, hát ez egy kicsit nagyra sikered. Baj. Szeretem az égetett cukrot egyébként. Az nem? Nem az? Az. De mi ez akkor? A karamella. Vagy az égetett cukor, amit anyád adott. Pörkölt cukor, igen, ez a diótorta vagy... Aha. Ez a színes, tudjátok, ami van, és olyan fehér, égetett cukor. Fehér cukormázza van megdicítve. Ez pedig bárcsak? Még kettő. Ja. Ki lesz írva, hogy micsoda? Na, nyisd ki a szád. Megrághatod, csak ne vegyél levegőt. Mit érzel? Nem merek hozzányúlni, olyan érzésem, hogy csíp. Nem csíp. Na? Ezt hajtom a levem hegyét, mert meg is velem van. Hát persze, mert megy az orrodba a levegő, biztos. Én erre nem merek ráharapni, mert ez egy formára vágott valami. Nem. Ez valaminek a darabja. Nem. Na jó, de. Mi az? Fokhagyma? Az. De mi? Izé? Már nem tudok lehet érezni, megy le. Jó, büdös lesz a szám. Akkor igazából a döntő kör jön. Na. Itt vagyok. Tásd a szád. Ennyi? Ennyi. Ja.
Fel akart azt lagolni. Aha, várjál. Na, ennek nincs íze így. Ez fűszer. De ez nem tudom micsoda. De bors? Hát a borson azt megéreznéd. Hát... De valami hasonló egyébként. De nem csíp, hanem inkább ilyen savanykás íze van. Ugye? Hát mit érzel? Hát ezt. De egyébként nincs ebben sokkal több? Nagyon sok. Bele a számba. Ja, hogy adjak még? Hát sokat. Igen, mert ez így olyan kicsi volt, hogy... De nem tudom így bekategorizálni. Lehet? Hát sokat nem akarok adni, mert az se jó. Nem jó? Ja, megmérgezel? Uh-huh. Nagyon jó. Itt van a szád előtt a kanál. Nyelve, nyuski. Fúj! Mi ez a keserű szar? Fúj! De mi ez? Hát nézd, akkor mondom meg, hogyha azt mondod, hogy nem tudod, és feladod. Hát igen. Nem érzem semmi. No. Nem érzem. Tudom. Nem adom fel. Kiráz a hideg. Nem sok mindentől ráz ki a hideg. Na, tehát abban megegyeztetünk, hogy ez egy fűszer. Sárga? Izé, kőrispor. Az? Nem. Az meg. Pedig ez csak tippen. Még kettőt tippelhetsz. Még kettőt? Még kettőt, hármat, mert ugye három általában. Jussi, ennek alapból nem tudom az ízét. Az, amely benne van a hagyba íze most a számba. De jó, még egy kicsit annyi, és akkor megmondom, hogy semmit. Nem tudok erről mondani. Nem tudom egyszer, fogalmam sincs. De szerintem ezt egyébként sem ismerem. Biztos, hogy ismerem én ezt? Hogy ne ismernéd. Van ilyen itthon? Hogyne. De fűszer? Tesd már ki a szád. De Nyuszi, nem ismerem a fűszereket. Nyuszi, megbeszéltük, hogy a konyhából. Szedegetünk össze magunknak. Ezt nem a boltba vettem, ez itthon is van. Hát ez tök jó. Ezért nem akarok többet tenni, mert megköhögtet, ha sokat adok. Fahéj. Azt úgy megismerted volna, szétcsipte volna a nyelvedet a fahéj, ha így rápakolom. Még egyet kérdezhetsz. Jó, akkor ez a zöld, de tudod, zöld. Zöld a színe. Nem. Akkor barna. Nem. Nem is barna. Fehér. Jó, szabad a gazda. Biztos, hogy nem szeretné még egyet kóstolni? Nem tudom. Tipp sincsen? Nincs. Tippelhetsz még egyet. Fogalmam sincs, hogy nem ismerem a fűszereket. Hát nem azt mondom, hogy napi szinten, de főzök vele. Ezzel? Ezre szarral? Hát... Nem tudom, Jussi. Fogalmam sincs. Feladod? Fel. Mi ez? Megmutatom. Jó. Várjál, adj még egyet úgy, hogy szagolom. De akkor már feladtad. Ha. Jó. Basszus. Ide néztél? Nem. Megérezted? Ilyen borsos. Várjál, ne nézd, csupasz szemed. Ez ilyen borsos cucc. Tárcsra szád. Feladta, tehát egy ide nekem. Húsfűszer. Vagy húsfűszer. Nem. Nem? Akkor mi ez? Mi ez? Piros paprika, édes. Ba, tényleg? Lord. Az egyetlen olyan fűszer, amit nem fogsz tudni megismerni. Hát, ezt nem. Mert a piros paprikának nincsen így szaga, szárítva. De, igen. Viszont, de durva. Viszont a kajába meg abszolút intenzíven helytáll. Nagyszerű. Mint színben, mint ízben, viszont így szárazon. Nagyon-nagyon kevesen ismerik meg. Fogalmam ez sem. Volt az én csalapinta becsapás. Hát jó, de... Hát jó, oké. Okay. Na mindegy. Akkor... Jó volt? Házban van. Jó. Piros paprikát mindenki ismeri. Ja. Többféle variációt valamit adnál. Nem. Akkor mit gondolkodsz ilyen sokáig? Nem volt. Micsoda? Akkor mit gondolkodsz ilyen hát gondolkozom sokáig. Még egy picit. De majd ki is fogom írni. Emberi kaja, ugye? Mit? Emberi kaja. Igen. Jó, az. Mert szopatos nem lesz.
Hát az a torrentről le lehet tölteni. Na, nyisd ki a szádat. Kanál lesz, figyelj, megforgatom majd. Valami édes. Jó, hamar el is ment az íze. Becsapós. Annyit mondok, hogy nem minden az, aminek látszik. Hát jó, ha elfogyott. Hát ennyi volt, és nincs is több ismétlés belőle. Ne szívasd, én is adtam neked több anyagot. Hát jó, de hát ez, na, érted. Anyagot azt mondja, én is adtam több anyagot. Hát adtam. Jó, na, nyisd ki a szádat. Ki fogod találni az a baj? Na, még egy kicsit adok. Ez hagyma. Nem, mert elrontod az ízeket. Hát azt szeretném, legalább kinyomja meg ára. Ez az, hogy csináld még! Ez az. Ez a... Gondolkodok át, mikor a szekrényedben? Ez nem, na, annyi segítek, ez nem a szekrényedben van. Nem? Nem. Húha! Még van egy kis kanállal. Hát! Szükséged van rá? Hát igen. Hát jó, de... De biztos? Szivat valami mást adsz most már. Nem, ugyanaz. Adhatom? Igen. Az a baj, hogy megforítod a fejét, kiszitáld a számból. Nem szitálom ki. Ez édes. Porcukor! Bazd meg! Porcukor! Porcukor! Pedig már kezdtem reménykedni benne. Az. Egyél kis májkrémet. Tudod, hogy miből jutott eszembe? Miből? A darabkákból, hogy elkezdtem nyomni. Na ezért vártam, mert tudtam azt, hogy elkezdem így nyomkodni, ne, akkor tudja, hogy rájössz. Azt nem hallottam, hanem ahogy kimorzsolódott a számból, mondom, mi a franc lehet az, ami édes, és van benne csomó. Na. Hát a porcukor. Hát na, ezért akartam neked csomómentesen megcsinálni. Tudtam egyébként, hogy ez lesz a lebuktatás az állaga. Ügyes voltál. Az a barna massz, az milyen jó is. Az májkrém nyuszikem. Fúj, de undorítan néz ki. Hát az is volt egyébként, mert szerintem a romlott volt, de ide kitaláltad, az a lényeg. Na, hát akkor a challenge jussué. Akkor ennyi. Úgyhogy akkor srácok, a leírásba várunk challenge-eket, és akkor majd... Egyet ki fogunk bele választani a Vandával közösen, és akkor azt meg fogom csinálni, jó? Igen. Sőt, a Vanda fogja, írjatok, és a Vanda fogja kiválasztani, hogy melyiket csináljam meg, jó? Ennyi lett volna mára, reméljük, hogy jól éreztétek magatokat. Jó volt minden? Na, jó volt, aha. Na, jó, oké, okay. Rendítsek. Na, esetleg lesz valami? Lesz még ilyen, valami mással, még nem tudjuk. Oké, okay. Valami biztos lesz. Vagy megismerjük egymást, mennyit tanultunk az idők során egymástól, ilyen kérdezés felelős, vagy... Még beszéltünk tapogatóst. Igen, becsukott szemmel, tapogatóst. Rip spoiler. Találjuk ki, hogy kinek, vagy mi van ja, a kezedben. Úgyhogy még visszajövünk ilyenekkel, ha ti is szeretnétek, ugye? Ja, jövünk. Dobjatok egy lájkot, srácok, és iratkozzatok fel a csatornára, még nem tettétek meg, illetve írjátok meg kommentben, hogy tetszett, szeretnétek-e még ilyen videót, szeretnétek egyáltalán videót még a Vandával, vagy velem egyáltalán, és akkor találkozunk egy következő videóba, egy következő live-ba, majd meglátjuk. Instagramon kukac Jusu TV, Facebookra dobjatok egy lájkot, ott van a live-nak vagy a videónak a leírásában, és akkor jövünk vissza majdnem sokára valamivel. Sziasztok! Sziasztok! Hello!